Tisztelettel köszöntöm a konferenciát résztvevőket. Schmidt Rezső vagyok, a Széchenyi István Egyetem Moson-Magyaróvári Mezőgazdaság és Élelmiszertudományi Karának egyetemi tanára. Az egyetemen belül a növénytudományi tanszéken dolgozom, és elsősorban a talajok termékenységével kapcsolatos kérdésekkel foglalkozik kutatócsoportunk, tanszéki csoportunk. A konferencián elsősorban a kálciumról, illetve ehhez kapcsolódóan a meszezésről szeretnék majd önöknek beszélni, felvillantani néhány olyan összefüggést, amit e tekintetben fontosnak gondolok. A kálciumról tudjuk azt, hogy a talaj termékenységének egyik nagyon fontos letéteményese. A kálcium részben növényi tápanyag, részben pedig azt is szoktuk róla mondani, hogy talajtrágya. Ez azért is nagyon fontos, mert kálcium nélkül nincsen megfelelő talajszerkezet, és ennek megfelelően a talaj termékenysége is romlani fog. A konferencia keretében szeretném majd, hogyha megbeszélnénk azokat a kérdéseket, amelyek ebben fontos szerepet játszanak, nevezetesen például azt, hogy milyen talajtulajdonságokra kell figyelnünk, milyen talajvizsgálatokat kell elvégeznünk, ezeket a talajvizsgálatokat hogyan kell értelmezni, és ezek a vizsgálatok, vizsgálati eredmények milyen útmutatást adnak számunkra a tekintetben, hogy hogyan tudjuk a talajainknak a mészállapotát rendezni, ezáltal termékenységét javítani. Egyre inkább nagyobb figyelmet kell fordítanunk erre a kérdésre, hiszen komoly hiányosságok történtek e tekintetben az elmúlt időszakban. Emlékszünk arra, hogy régebben jelentős támogatások álltak rendelkezésre a talaj meszezésére, az elmúlt időszakban ezek jelentős részben vagy teljes egészében megszűntek, de mindenkinek a saját maga felelőssége is és jól felfogott érdeke, hogy ilyen szempontból is ügyeljen a talajainak a hosszú távú termékenységére, amellett, hogy nyilvánvalóan várunk majd valamiféle olyan segítséget is, ami hozzásegíti a gazdálkodókat ahhoz, hogy ilyen szempontból is a talajok hosszú távú termékenységét fent tudjuk tartani. Always been a black sheep, living in a daydream, in too deep, in too deep. I'ma give you a-